Üdvözlök mindenkit, én Silent vagyok, és a mai videóban nemrég megrendezésre kerülő Drogbáró nevű jó kis játékról készült összeállításomat láthatjátok. Nos, hát a játék Szentendre Izbéglatanyán került megrendezésre, és igazából egy nagyon jó kis játék volt, de ezt majd láthatjátok is a továbbiakban. A játékon a csapatommal vettem részt, ami nem volt teljes létszámú, de 5-6-an voltunk jelen, ugye ez a lambda osztag, és igazából nagyon jól tudtunk együtt működni ezen a játékon, ezért is jó volt. Na de a lényeg, ugye, mint a névből is úgy nagyjából kiderül, ezen a játékon két csapat volt, meglepő mód, mégpedig a rendőrök és a drogkarteresek. A rendőröknek piros karszalagjuk volt, vagy pedig ugye terepmintájú valamilyen NATO-s egyenruha. Ez a két lehetőség volt. A drogkartereseknél pedig vagy sárga karszalag, vagy pedig valamilyen civil ruházat. Szembe fedezékek mögött kint a pusz. A drogkartereseknél volt egy drogbáró, aki gyakorlatilag a főnök volt, és egyben az oldalparancsnok is. És két küldetésünk volt nekünk rendőröknek, mert mi rendőrök voltunk, hogy először is fel kellett robbantani itt a térképen látható droglabort, és utána pedig el kellett fogni a drogbárót, és fogva tartani egy órán keresztül, és hogyha ez megvan, akkor nyerjük meg teljes mértékben a játékot. De elég nagy a játék terület, amin játszottunk, és itt láthatjátok, hogy nagyjából hogy voltak a frontvonalak, hol mentek csapatok tőlünk és az ellenféltől, és hol voltak frontvonalak, és az elején majd szépen folyamatosan láthatjátok, hogy éppen hol vagyunk a szakaszunkkal, és ugye a mozgásunkat nagyjából itt a térképen nyomon lehet majd követni. Na de igaziból nem is húzom tovább a szót, kezdődjék a játék, és itt láthatjátok rögtön, hogy hol indulunk el. Ugye itt az elején a droglaborhoz próbálunk eljutni, és jó szórakozást hozzá megint csak. Igen. Balra fent is vannak. Igen, ott a fedezékek mögött vannak. Több pedig szalagom. Ennyi volt. Most már senki se dugoljon meg. Ott vannak a bokorba. Újra töltés! Állj félre! Állj félre! Újra, mert... Megvolt! Talán? Igen. Hogy? Nem tudom. Nem voltam nem voltam Akkor menj vissza itt. Megyek le mindjárt. Ott kimegy. Zsolt, van rádiód? Van. Akkor szólj, ha jössz és megmondjuk, hol vagyunk. Vicsába. Szar. Megyek le. Gergő, tudsz venni? Ja, mindjárt. Hogy nekünk is sárga, meg nekik is. Az ide lőn. Az kurva nagy, jó. Ez jó. De ha kapcsolok, Nekünk is arra kéne tovább menni. akkor itt, figyelj, lambdakra itt kúszik. Lambdakra jó. Nos, itt mivel elég rendesen tűz alatt voltunk ezen a részen, és mint láthatjátok, itt igazából csak bokrok voltak, amin eléggé
át lehet lőni, meg elég necces volt itt az a pozíció. Ezért úgy döntöttünk, hogy gyakorlatilag az egyetlen út előrefele az volt, hogy itt kerítés mellett volt egy ilyen kis járatka, ahol át lehetett, illetve előrébb lehetett kúszni jóval, és mi itt el is kúsztunk szépen súlyban, és az volt a terv, hogy nagyjából a ellenséges vonalak mögé el tudtunk már majdnem menni, és akkor onnan akartuk őket kilőni, csak hogy itt a végén észrevettek minket, és annak a lyuknak a végén elég nehéz volt kijutni, mert folyamatosan tűz alatt voltunk, de kicsi várakozás után, mikor azt hitték, hogy nem vagyunk ott, egy gyors kitöréssel kijebb jutottunk a fedezékekig. Jó, ott jöttek az első, én balra fogok lőni. Mész? Figyelj, én előre nézek. Mögöttem szól. Viszont akkor most már ne álljunk meg. Most már futni kell. Meg vagytok? Tudtok ahol mész? Kezdjük. Várjuk meg, hogy Leo kimenjen. A pirosat tedd fel a fejedre, mert azt hiszik még ez. Hogy ez is jó, így jó. Jó. 3, 2, 1. Hol lett innen az ellenség? Balra dombon lő. Gyere, nagyon gyorsan, sikerült kijebb jutnunk. Van egy szemben velem fedezék mögött. Most ennél a résznél itt én nagyon beragadtam egyébként itt a fedezék végén, mert előttem ugye volt egy csomó ellenfél, ráadásul még ott balra fent is, a labirintus területéről is lövöldöztek lefelé. Itt szembe, kicsit hátrébb egy fedezék mögött, de középen. aztán szépen lassan sikerült előrébb törnünk. Egyébként itt a rajongókból már nagyjából csak nagyjából úgy 2-3-an élünk már csak. És igazából egy kicsit még tovább mentünk, aztán minket is kilőttek, és aztán visszaállás után itt úgy döntöttünk, hogy most itt a labirintusnál próbálunk meg pajzsal betörni. Most azt kell tudni, hogy ott az épületben, ők már ott bent voltak az épület végében, és itt több rajt is felfogtak, mert nem tudtunk, a többi raj nem tudott bejutni. De mi olyan faszák voltunk, hogy úgy döntöttünk, hogy most akkor berongyolunk egy jó lökettel, és ez majd sikerülni itt kéne is lejönni majd. Miki, balra, itt a lyuk. Nézd, ott le tudsz menni. Jó. Gyerek mögöttem. Fogom a balt. Fogjatok. Itt tudunk kerülni, gyerek. Egyes vagyok. Nézd a jobbot, Leó, balt fogom. A bal ablakot nézzétek. Balra én nézek. Jobbra nézzetek. Bugolj le. Figyelj tiszta. Balra figyelj. Meg jobbra is. Egyes sorban, hajde. Egyes sorban. Egyek ráj elég. Valaki nézzen arra. Valaki, de.
Pussunk át, szerintem. Pajzsa. Ki kéne menni a falig. Bal oldalt, Pajzsa, bal oldalt véd. Miki, élsz? Azt nem. Oké. Go, go, go! Szembe! Vigyázz, bocs! A pajzsot hozd be! Nem tudom. Élsz? Vagy... Halott! Rögtön végezünk rá fel! Halott! Pajzs előre! Jobb oldalt. Megvolt! Erre tiszta? Tiszta! Várjál! Merre forduljak? Bal szobában ott még van valaki. A sötét szobában. Halott, jó, halott. Előtte vissza a tiszta? Nem téged! Tudok célozni azért. Lambda készen áll a kamerát, a lambda nem van a Szem... Szembe fusson át valaki. Itt nem tudom, hogy van a négy. Nem tudjuk vezetni. Menj át, menj át, menj át. Leellenőrzöm ezt a szobát. Valaki van drog, akkor ezt kirakom át. Tisztít, tisztít! Gyerünk, szorítás! Hozzá! Tiszta. Hatom mögött. Szóval Tiszta. tiszta! Épület tiszta, mehetünk előre. Eddig tiszta! Melyikről nekem menni? Hát, nekünk is kell még. Első szobát nézzétek meg. Végig menjünk? És menjünk, menjünk. Nincs több, végig szállunk. Ebbe a bal szoba, bal folyosót nézd. Van még meddig szalagod? Miki, van meddig szalagod? Várj, még másik persze. Nincs. Hová jön? Á, megvan! Bal szoba. Látom, látom a lyukokon. Vissza is, még élek. Jó, megvan egy, ott van még egy. Szembe, basszik a lyukba. Fal mögött van még egy. Ott kettő is a gumnál. Megvan a gumi mögött. De ott van még egy. Igen, még egy van. Ott van. Lőnek szemből is onnan. Be kéne menni itt. Na most gyakorlatilag ugye van ez a nagy épület, ezt hívjuk labirintusnak, és itt most nagyban sikerült betörnünk, és ezt végig is pucoljuk szépen lassan, a végét már nem láthatjátok, mert
igazából csak lényegesebb részeket próbáltam berakni. De gyakorlatilag sikerült visszafoglalnunk ezt a részt, és ezután már a dzsungel terület jön, ahol a droglabor lesz, csak hogy itt közben mi megint ott azt a csávót a fedezék mögül szedjük bárki helyre, amit itt láthatok, és próbáltunk balról egy támadást indítani. Neki igazából sok értelme nem volt, lévén, hogy itt gyakorlatilag csak a visszaállójuk van, de majd még ennek lesz egy kis haszna. Hallod, buzi, ne menj már! Ugorj, ott nem lő. Ja. Csak tolok. You don't Ezért mondom, say. hogy a szélén... Ott van jobbra. Ott nem érnek el. Ha egyes sorban a szélén vagyunk, az jobb. Mert a kerítés mellől tudom védeni a pajzsal. Ott van a... Itt van balra. A kerítéson alára menjünk rá, pajzs mögébe állunk libasorba, és akkor tartom jobb szélre. Figyelj, mozgás balra! Balra, tartsd, ott van. A geci. Itt van, ott van hajunk szembe. A fejem át. Hallott? Ott előttünk, 12. Be kéne rohanni, be kell jutni az árkokig. Szembe az árokba. Nem, azon, mert... Már többen nem férünk el a pajzsnál. Dani! Ott szembe veled, ott a buksia! Jó, megvan az árokban, na most be tudunk rohanni viszont szerintem. Figyeld ezt, figyeld ezt. Figyelj. 3, 2, jössz te is. Szembe ott van. Szembe. Hátul. Ott, velem. Jó, megvan. Ott is egy. Mi a fasz? Van egy csávó, látod, itt szembe a fa mögött, és nem adja meg. Meghalt? Azaz, geci. Nem a domba aljába, ott megy. Menj, ott. De egyel előrébb. Ott szemben van egy, amúgy pont a kerekszarok. Ott jobbra is. Ez meg volt. Itt a rövészárkos részen ugye most is sikerült előre törnünk eléggé. Csak hogy itt nagyon már nem mehetünk tovább, lévén, hogy ott szembe az a kis dombos rész, amit előttünk van, az ott már nekik a visszállójuk volt, amit ugye nem lehet támadni. Szóval itt gyakorlatilag megtorpantunk, viszont legalább ők se tudtak erre jönni egységekkel. De nagyjából itt akkor most egy picit így csücsültünk a seggünkön, de utána így súlyba, itt ti nem láthattatok, de egyébként itt megkerültük az egészet, és ott volt egy kis hatacári. Aztán ezen részen már itt a dzsungel jobb oldalán vagyunk, és itt fogunk mindjárt betörni végre a drog laborhoz. Nem ide elő. Menjünk feljebb.
Megvan egy. Van ott még vagy 3. Szúródjatok. Ezek adják. Hát, valamennyire igen. Ott kell egy medik. Tudsz medikelni még? Megvan. Lent. Még egy. Lent 2 megvan, lejöhettek. Szépen lassan. Na most menjünk, mert jön az utánpótlás lassan. Ott az a pokol mögött lehet, hogy még van valaki. Jönnek, érkeznek, kontakt érkezik. Ott van egy a fánál. Balra is van? Kéne, hogy szalizik. Nincsen. A bokrokig be kéne menni. Egy órány van. Na most menjünk, go! Balra! Jó, megvannak. Halottak. Itt balra még van valaki. Te vagy? Vágod? Au! Gyertek! Előttetek vigyázva! Halott, halott. Jó, megvan? Állítólag. Most gyakorlatilag bejutottunk ugye ez a dzsungeles részre, ahol mindjárt láthatjátok, középen van egy ilyen kis bunker, Gyertek gyakorlatilag dzsungelbe! ez jelezte a droglabort, és itt kellett még 10 percig jobbra tartózkodnunk, kontaktban. ameddig felrobbant a Akkor droglabor, egy de meghalt, gyakorlatilag tudsz medikelni nekünk, még? a mi csapatunknak sikerült bejutni először, aztán hívtuk a segítséget, és így sikerült felrobbantani. Ezen kívül még ugye az volt feladat, hogy a drogbárút elfogjuk, ami később sikerült is, sajnos azt már nem tudtam felvenni, mert lemerült az akkumulátor, de ott volt egy kis galiba, egy kisebb félreértések, és ez kicsit a játék végét el is rontotta, de azt már ezért se raktam bele amúgy se a videóba. Ezt leszámítva nagyon jó kis játék volt, és én ezzel meg is köszönöm, hogy végignéztétek a videót. Hogyha tetszett, akkor ezt egy like-kal tudjátok nekem jelezni, bármi észrevétel van, hozzáfűzés a videóhoz, akkor azt kommentben nyugodtan írjátok meg, és további videókért pedig, ha szeretnétek, iratkozzatok fel. Úgyhogy még egyszer köszönöm a figyelmet, Silent Wolf voltam, sziasztok!